Kamarában klubokat működtetünk, tavaly alakult meg a Humán Klub, Ódor Ildikó vezetésével. A klubnak az a célja, hogy összeszedjük azokat a tanácsadással, coachinggal, munkaerőközvetítéssel foglalkozó cégeket, amelyek világosan látják, hogy milyen munkaerőpiaci problémák vannak, és világosan látják azt, hogy a munkavállalók tekintetében milyen hiányosságok vannak. Ugye nagyon sokan beszélnek az elvándorlásról, nagyon sokan beszélnek a szakképzés problémáiról. A Humán Klub azt a feladatot vállalta, hogy megpróbálja a cégek vállalati kultúráját fejleszteni humán erőforrás menedzsment tekintetében. Megpróbálják azokat az eszközöket átadni, amelyekkel egy munkavállaló motiválható, egy munkavállaló elvándorlását meg lehet akadályozni. Egyáltalán a munkavállalóval kapcsolatos menedzsment filozófiáknak az ismereteit átadjuk. Ez a Humán Klub nagyon eredményesen működik, és kitalálta a Humán Klub, hogy miért ne szervezne egy humán konferenciát, hiszen nagy szívfájdalmunk, hogy nagyon sok pécsi helyi cégnek is budapesti tanácsadóirodák dolgoznak, például coaching, tanácsadás, humán erőforrás fejlesztés tekintetében is, ezért létrehoztuk ezt a konferencia felületet, aminek nem titkolt célja, hogy egyrészt hasznos és gyakorlati ismereteket adjunk át, a másik nem titkolt cél pedig, hogy bemutassuk, hogy helyben milyen humán erőforrással kapcsolatos kapacitások vannak. Megmutassuk a helyi cégeknek, hogy nem kell Budapestre elmenni, hogyha ő a vállalati kultúráját fejleszteni akarja, hogyha egy tanácsadási rendszert akar bevezetni, hogyha egy coaching szisztémát, egy tréninget akar megcsinálni a cégén belül. Úgyhogy a Humán Konferencia április 13-án erről szól. Ez egy rendhagyó, egynapos, fórumokkal, munkamegbeszélésekkel, előadásokkal tartított rendezvény lesz. Ez a Humán Konferencia elsősorban azért jött létre, hogy összehozzuk az egyrészt a szolgáltatókat, másrészt meg a régióban működő cégeket, és megmutassuk nekik azokat a lehetőségeket, amelyek rendelkezésre állnak ahhoz, hogy ők is a piaci trendekkel, illetve a változásokkal lépést tudjanak tartani. De a konferencia ötlete azonnal származott, hogy a klubtagok összeültek és ötleteltek, hogy mégis mik lennének azok az érdeklődésre számot tartható témák, amik ebben a témakörben a vállalkozásokat is érdekelnék, illetve kimutatást adnának arra, hogy mi az, amire föl kell készülni, milyen változások várhatóak ebből a szempontból. És magát a konferencia témáját, illetve a koncepcióját úgy raktuk össze, hogy egészen attól, hogy megjelenik egy munkaerő igény a vállalkozásoknak, egész odáig, hogy fölveszünk, képezzük, megtartjuk, egy kitekintést adunk, hogy ki fog itt dolgozni 20 év múlva, és egy ilyen konferencia beszélgetéssel, vagy záró beszélgetéssel lesz, ahol összegezzük ezeket a tapasztalatokat, hogy mik azok, amikre föl kell készülnünk, mik azok, amikkel most szembesülni kell a vállalkozásoknak, és hogy tudnak, ehhez kapnak tippeket, tanácsokat, ötleteket, hogy tudnak ezekre a változásokra fölkészülni, mit kell tenni annak érdekében, hogy jók és sikeresek lehessenek a jövőben. Gondoljuk csak arra, hogy a mai bevett gyakorlat az, hogyha valami nem működik, azt eldobjuk. És hogyha most például ezt a munkaerőpiacon nézzük, akkor azt mondjuk, hogy érdemes befektetni a munkaerőbe és a munkáltatóknak, azért, mert egyrészt idő és energia megtalálni azt a munkaerőt, aki ott akar és tud annál a cégnél dolgozni, és ugye ez nem csak a munkaerőnek a megtalálásáról szól, hanem arról, hogy tudjuk beilleszteni az adott kollégát abban a vállalati kultúrában, hogy az ténylegesen a cégnek a hasznára legyen. Ha most ezt számszerűsítsük, akkor gondoljunk csak bele, hogy egy munkatárs megtalálására mennyi időt, energiát áldozunk, ha még megbízunk ezzel szakértő cégeket, őnekik is van, ezzel kapcsolatosan díjuk, a saját kollégáinknak is van díja, hogy ezeket betanítjuk, foglalkozunk vele, tehát amíg egy-egy munkatárs be tud állni konkrétan, hogy értéket termel, az több hónap, nap, esetleg fél év is, hogyha egy bonyolultabb munkakörről beszélünk. Na most, hogyha ezt nem kell évente, két évente megismételni, akkor mindenki ki tudja számolni, hogy ezzel egyrészt mennyi időt, energiát és pénzt is spórol, másrészt pedig, hogyha ténylegesen ezzel foglalkozunk, akkor az a munkatárs tudja nekünk termelni ezt a hasznot, amit ilyen módon számszerűsíthetünk is. Alapvetően szeretnénk ezt a konferenciát úgy megcsinálni és lebonyolítani, hogy ez ne csak arról szóljon, hogy ide hívunk olyan szakértőket, illetve szakembereket, akik elmondják a
tutit, hogy hogy kell ezt megcsinálni, hanem azt szeretnénk, hogy akiknek ebben a témakörben tapasztalatuk van, azokat egyrészt osszák meg a vállalkozás vezetőkkel, tehát emiatt országos hírű szakembereket is fogunk erre a konferenciára hívni előadni, mint például Schaefer Beáta, aki az Y és D generációval kapcsolatosan kutatásokat végzett, és ebből könyvet is írt, és az ő előadásának a témája is az lesz, hogy a most munkaerőpiacra lépő generációkat hogyan tudjuk beilleszteni a vállalati munkakultúrába, és mik azok az elvárások, ami mentén együtt tud működni a jelenleg dolgozó generáció és a most a munkaerőpiacra belépő generáció. És ezért szeretnénk azt, hogy ne csak egy olyan jellegű konferencia legyen, ahol elmondjuk ezeket a tapasztalatokat, hanem a résztvevőket szeretnénk bevonni, hogy egy közös beszélgetéssel megosszuk egymással a tudásunkat és a tapasztalatainkat, és mindemellett hasznos tanácsokat, tippeket, ötleteket kapnak, nem csak általánosságban, hanem lehetőséget adunk arra is, hogy a kérdések által a saját problémájukkal foglalkozunk, illetve ezekre kapjanak választ a konferenciára meghívott szakemberektől. A konferenciára várjuk mindazokat a vállalat vagy vállalkozás vezetőket, illetve a HR-es munkatársakat, akik a saját cégükben ezekkel a problémákkal küzdenek, szembesülnek, és nekik szeretnénk segíteni azzal, hogy ezen az egy napon ezekről a megoldásokról beszélünk, illetve konkrét tippeket, ötleteket, javaslatokat adunk nekik arra, hogy hogy építsék ezt a jövőben a működésükben. Tehát minden vállalatvezetőt, aki felelősen gondolkodik a vállalkozása jövőjéről, illetve HR-eseket, akik szeretnének a jövőbeni trendekkel megismerkedni, azokat nagyon szeretettel várjuk a konferencián. Illetve minden egyéb érdeklődőt és résztvevőt, aki érdekel a témakör. A szekciók közül egy nem reprezentáns példái vagyunk az előadásoknak, ugyanis a HR terület támogatójaként és érintőleges területeként az üzemorvoslás tulajdonképpen a kockázatok csökkentésétől egészen a stressz szintek felmérésén át a munkavállaló akár életmentő baleset megelőző képzéséig részt veszünk a folyamatban, és gyakorlatilag ezen az előadáson, ami nem előadás, hanem egy interaktív szekció lesz, egy népszerű és terhelt témát választottunk, ez a stressz, ami mindenkit érint a mai világban, és gyakorlatilag szeretnénk azt megmutatni, hogy a nemzetközi trendek ezen a téren a stresszhez való hozzáállás, a felfogás, a kezelés hogyan változott az idők során, és maga a szekció majd úgy néz ki, amivel kedvet szeretnénk csinálni, hogy egy rövid elméleti felvezető után demonstráljuk a stressz miben létét, próbáljuk a résztvevőket szembesíteni és megszabadítani, emlegetni azt, hogy mi az, ami mai világban nekünk akár otthon, akár a munkahelyen stresszt okoz, és ezután különböző kis interaktív játékokkal, gyakorlatokkal ezt a területet megvilágítani, egészen addig, hogy sokkolni nem szeretnénk, de nagyon fontos, a mai világban egyre fontosabb az, hogy az életmentést is kicsit demonstráljuk a résztvevőknek, úgyhogy amikor vége a szekciónak, akkor pedig útravalóul mindenki kaphat egy olyan támogatást, személyre szólóan, amit magának választ, úgyhogy ezt tudom így kereken ajánlani a vendégeinknek.